És az mennyire jó, amikor lerövidül az az idő, hogy ezt hallja sokkal több ember, vagy olyan emberek, akik mondjuk koncertszervezők, mint hogy mondjuk 4-5 évig még egy zenekar őrlődik mondjuk ugyanazon a két klubhelyen, és akkor egyszer csak nem tudom, valami miatt így motiváltság és üzenet csökken, és akkor abba hagyják. Szóval szerintem ilyen szempontból fontosak ezek az ilyen kezdőlökések, de amúgy meg így senki nem mondja meg egy zenekarnak, hogy mit, hogy csináljon. És egyébként az ilyen említett idolok, tehát hogy igen, a Kurt Cobainhez sem ment oda senki, hogy haver, túl hosszú a hajad, vágd egy 10 centivel lejjebb, és akkor... Igen, az a fizz az ott nem jó, meg az a rugdosódás ott a Territorial Pissingsben, ilyet nem szoktunk csinálni. Szóval ezek viszont nem kellenek, és nyilván ez egy tök más műfaj, hogyha te ilyen ipari popzenét csinálsz, de szerintem most ugye nem erről beszélünk. Nem, elsősorban olyan tanácsokat szeretnék hallani tőletek, vagy ahogy hallunk is, és hogy hát alapvetően azt gondolom, hogy... Az a tanács, hogy nincs tanács. Az a tanács, hogy nincs tanács. Nem, hát alapvetően nem az ipari pop a cél, hanem a hitelezzen, ami szépen öregszik, és ahhoz viszont valamennyire őszintének kell lennie valószínűleg. Viszont itt ugye sok kísérletezésről beszéltetek. Színpadon mennyire lehet kísérletezni? Mert most mindegyikötöknek a produkciói olyan szinten vannak, hogy hát azért van ott egy elvárás, hogy legyen profi. Belefér a profi képbe, hogy emellett még elkezdtek kísérletezni valami újjal a színpadon. Akár egy félkész számmal, akár bármi mással. Aha, hát igen, én azt... Fú, de sok mindent akarok mondani. Jó, igen, tehát én azt gondolom, hogy én azokat a koncerteket élvezem, amikor annak a koncertnek kicsit olyan, mint a színházban, hogy megvan az itt és most jellege. Szóval én azt emlékszek olyan turnétás zenekarra, ahol a hangmérnök együtt mondta az átkötő szövegeket az énekessel minden koncerten. Tehát másodpercre pontosan. Ez nem baj, mert akkor még az a frontember nem tudott úgy konferálni. Én ennek az ellentéte vagyok. Nem annyira, mint a Hajós András, az egy legendás Emiruesz koncert, ahol a második számig sikerült eljutni, mert a második és a harmadik szám összekötője közben lejárt a 90 perces koncertidő. Tehát hogy végül akkor a stand-up lett belőle, hogy oda ment a helyi gyűrű, hogy akkor ennyi lett volna, tehát hogy András lejöttünk a színpadról. És hogy ennyire nem gondolom, hogy én nem ilyen vagyok, de én nagyon hiszek abban, hogy tényleg mindegyik koncertben meg kell csinálni az itt és mostot, és valami miatt ez kísérletezéssel jár. Van olyan, hogy belemegyek valami nagyon nagy hülyeségbe, és akkor utána meg is kapom a zenekar többi tagjától, hogy fú, Lóci, az ott kurvára nem volt vicces. Igen, az sajnos az elő szokott fordulni, de általában meg azt szeretem bennük, hogy azért 10-ből 8-szor jó dolog sül ki belőle, és akkor ők viszont abban a másik kettőben is ott vannak mögöttem. És tudod, nincs ez mind amit még egy korai tatai, most már kimondom, egy Biolex koncerten láttam, igen, hogy a Biolex konferált, és közben a basszusgitár, aki még a Jason volt, ilyen kínosan skálázott maga, csak legyen vége ennek a konfnak. Szóval tényleg ezek olyan dolgok, hogy a kísérletezésnek elvileg nem ott van a helye, de hát basszus, azért járunk koncertre, hogy lássunk valami olyat, ami megcsinálja a telefonodon, ezt nem hiszem el pillanatot, nem? Tehát, hogy, és az csak akkor megy, hogyha van benne kísérlet. Engem is dobált már meg az Ágoston dobverővel. Nagyon érdekes, hogy mennyire máshogy gondolkozunk, és mégis szimpatikus vagy. Szerint mi szeretünk mindent eléggé kitalálni. A átkötő szövegeket sajnos nem, pedig szépen ránk férne. És szerintem akkor is tud, az élőzenének van annyi dinamikája, akkor is, hogyha alapvetően itt szerkezetileg meg ilyesmi fix, amit viszünk mondjuk két helyre, ugyanazt, és nem tudom, hogy akartam befejezni. Mit gondolsz erről, Domokos? Hát azt gondolom, hogy ha a dalokat, meg az egész színpadi történés szolgálja az, hogy ilyen dolgok legyenek, akkor legyen, ha meg nem, akkor meg nem. Igen, de hogy a kísérletezésről beszélek, tehát hogyha illik abba a millióbe, meg illik egyáltalán a zenekar jellegéhez az, hogy benne legyen a kísérletezés, akkor van helye, ha meg nem olyan, akkor meg nincs is, hogy szerint, tehát hogy én ezt onnan közelítem,
hogyha most végig gondolom nem tudom, a repertoárunkat, vagy a dalsorrendet, amit nyomunk a koncerteken, akkor van olyan dal, ami előtt, nem tudom, jól veszi ki magát, hogyha kicsit dumálunk, vagy hogyha, mit tudom én, akár, bármennyire is meglepő, az Esti Kornél koncerteken is van poénkodás időnként, és hogy vannak olyan dalok, ami előtt ez így fasza, és van amit meg teljesen tönkre tesz. Tehát, hogy szerintem ez egy kicsit ilyen művészeti oldalról közelítünk ehhez, és nem feltétlenül egy ilyen szabály szerint, hogy márpedig az átkötő szövegeknek nincs értelme, mert csak az időt húzzák. Egyszerűen szerintem a helyét kell jól megtalálni, és szerintem az elmúlt években mi erre próbáltunk törekedni, hogy úgy összerakni a setlistet, és úgy kitalálni mondjuk egy nagyobb szünetet két szám között, hogy tényleg annak a dalnak mit fog okozni, hogyha ott lesz előtte dumálás, vagy mit fog tenni, hogyha nincs. Tehát, hogy meddig lehet a közönséget úgy tartani, hogy dalból dalban mész, mert hogy az is egy idő után fárasztó tud lenni. Szóval szerintem mi inkább innen közelítünk, és nincs egy ilyen szabály, hogy a koncerteket végig kell stand-upolni, mert akkor lesz izgi a közönségnek. Van olyan része, ahol ez tényleg megfér. De zenei kísérletezés van? Tehát van olyan, hogy mondjuk 4-szer olyan hosszú egy szóló, mert nagyon belejöttetek? Közben, hát azért néha szokott lenni, de mondjuk nálunk azért ez így eléggé... Szóval olyan szempontból elég konzervatívak vagyunk, hogy a legtöbb számunk az ilyen klasszik rock, vagy ilyen pop felépítésű, refrén, átkötő. Solo. És hogy mert hogy ebben szocializálódtunk, és hogy igazából a dalokra kicsit úgy tekintünk, hogy ezek ilyen daldalok. Tehát, hogy van, és hogy ez fontos nekünk, vagy legalábbis mondjuk, hogy a Krubit vesszük ilyen ellenpontnak, akkor ott pont most hallgattam az új lemezét, hát nem tudnám megmondani, hogy melyik a refrén. És hogy faszal, mert hogy autentikusan ez jön belőle. Mi meg szeretjük azt, hogyha van egy nagyívű refrén, amit aztán dúdolunk, nem tudom, hazafele menet a próbáról. Tehát, hogy szerintem ez megint ilyen tök random, hogy kinek mi az, ami ilyen kedves. Egy gyors emléket akarok erről átadni nektek, hogy igen, tehát hogy valamiért azt érzem, hogy amikor egy zenekar elkezd zenélni, és ekkora színpadokon játszik, igazából tök más, hogy kell egy ekkora színpadon játszani, mint a Sziget nagy színpadon. Tehát, hogy azért ez tökre megvan. Tehát, hogy azért, hogyha itt egy ilyen aranytestű rockistennek képzeled magad, és nem lépsz fel addig, ameddig nincs, nem tudom, akkor igazából nem ez a te pályád valószínűleg. És hogy ezért szerintem egy kicsit félrevezető, hogy a 91-es Guns N' Roses Live in Japan-eket nézegeted, és hogy csak abból lesz valami, mert nem, egy csomó mindenből lett valami, és meg kell, szerintem abban a kísérletezésbe az fér bele, hogy megérzed, hogy mi fér bele abba a helybe, vagy hogy mit kíván az a hely. Mert ez szerintem tök fontos, hogy ott a hitelességnek ez is egy része, hogy nem mindig fülesbe, nem hallasz semmit a közönségből, és csak egymásnak zenélés, érted? Az is király egyébként, de hogy egy ekkora helyen talán másképp kell ezt csinálni. És tökre emlékszem, amikor fiatalabb voltam még, mint most, és ugye amikor még a Queen Bee tényleg ereje teljében volt, akkor egymás után 3 fellépést is láttam, voltam Művészek Völgyén Queen Bee koncerten, voltam a Zentán, az ifjúsági játékokon, meg voltam Budapesten egy koncertjük után a régi Gödörben. És mind a 3 koncert tök más volt. És nem csak azért, mert más volt a hangulat, hanem hogy akkor láttam, hogy tök másként viszonyulnak ehhez az egészhez. És hogy mondtam, wow, de király, és a többi. És utána ugye elmentem egy kis párkoncert, és azt láttam, hogy de jó, hogy a lovasinak jó napja van, de jó szövegeket mond, aztán, hogy rossz napja volt, fú, de kínos, nem ez a bácsi, tudod, és egy kicsit tényleg ezek a dolgok vannak, és hogy szerintem ez meg tökre belefér. Viszont, hogyha elmegyek egy Bagosira, akkor még nem várom azt, hogy feltétlenül tudod, ott egy a Lackó lejátszol egy stand-upjánál, tehát, és akkor most gyere be, és hanem ott azt várom, hogy tudod, így nézem őket így a távolból, és így ott meg tökre erre vágyom, szóval szerintem annak is megvan a helye egy aréna koncert, meg ők is másképp viselkednek egy klubban. Azt akartam mondani, bocsánat. Bagosi turnémenedzsere is volt különben. Ezt a dallamot nem egyszer hallottam, igen, így ilyen formában. Szóval, hogy ez lényeges különbség egy fesztivál és egy klubkoncert között különben. Hogy egy fesztiválon, amikor mondjuk Fishing nagy színpad, és ott van 6000 ember, akkor nagy a nyomás a zenekaron, és akkor inkább előre pontosan összerakott dolgokba kapaszkodunk, és abból igyekszünk kihozni a maximumot, viszont ha van egy klubkoncert, ott meg kicsit felszabadultabban érzi magát az ember, mondjuk 300 ember előtt,
és akkor lehet kicsit többet hülyéskedni, és ez font, a klubkoncert lelke és a fesztiválkoncert lelke. Beleszaladtatok a csapdámba, ugyanis ezt el kell mondjam, a hét közben volt egy felkészítő beszélgetés, ahol azt kérdeztem meg először, hogy mennyire szeretnétek tudni, hogy mi fog itt történni, és mondták, hogy nem. Nagyon rövid volt a felkészítő beszélgetés, szerintem maximum 10 perc, mert a másik kérdésem az volt, hogy mennyire szeretnétek, hogy ilyen valami interaktív, improvizatív dologba lökletek titeket, és azt mondták, hogy nyugodtan. Úgyhogy itt a kísérletezés helye, ezen a színpadon lehet kísérletezni. Az lenne a kérdésem, nyugodtan ezt itt, csak gondoljátok át, hogy egymás stílusában, hallottalak titeket már improvizálni, úgyhogy így három, és valakit akár imitáltatok, akár Ezt nem mondd el, légy itt. Nem fogom a sztorikat, pontosan ami a turnébuszban történt, az ott marad. De például a Lócitól láttam, az pont egy mai dalesemény volt, amikor dalszövegírásra úgy vette rá az embereket, hogy egy kicsit így egymás után írtak sorokat, és abból lett egy olyan improvizáció, amitől olyanok is tudtak dalszöveget írni, akik nem is tudták, hogy tudnak. De, hogy kimentselek, most nem arra gondoltam, amikor te imitálsz valakit, akit nem említünk meg. Szóval egymás stílusában, hogyha azt mondanám, hogy mondjuk te nem tudsz annyira szomorú lenni, mint egy Esti Kornél szám. Most például 2 sort, 3 sort kéne Esti Kornél stílusban, szabad témában, adjak téma megjelölést? Jézus ereje, szegény. Szerintem az nagyon jó, hogyha egy zenekarnak van egy ilyen világa, és akkor nyilván minden szerintem ilyen zenekari imitációnál azzal indulsz el, hogy megpróbálsz rámenni a legerősebb szavakra, amik gyakran előfordulnak, mint az eső, az kell. Akkor ugye némi kurvázás belefér, ugye, ha már a boldogságról beszélünk, és Éjszaka. van. Ugye, tehát ilyenkor, hogyha nincs éjszaka egy ilyen mez, tehát én azt szeretem az Esti Kornélban, hogyha elkezdenék Esti Kornél dalszöveget írni, akkor előbb képekben tehát először a ködre gondolnék. Tehát egy ilyen ugyanúgy, ahogy én is tapogatózom, és akkor megyek így a ködbe, az éjszaka vonal a víztől, és akkor így azt látom magam előtt, hogy húz, csak ez igazából zenével az igazi, tehát kell ahhoz, hogy kell egy ilyen build-up, amíg eljutsz odáig, egy ilyen monoton, nehéz, vívős hangulat, 8-as út befelé, megvan, tehát jó, azon utazunk, és akkor, amikor pedig odaérünk a refrénhez, a doktor úr felrobbantja a benne lévő Charlie-t, és akkor egyszerűen megjelenik egy rohadt nagy refrén. De ez tényleg ez zenével az igazi. Tehát én azt gondolom, hogy most csak így dalszöveget ide rakni, az úgy más. Nincs, vagy ott van egy zongora? Ott van egy zongora. Wow. Mondj témát, gyerek. Most mondtuk el. Na mondj, akkor mondja még a szavakat. Depresszió. Az nem baj. Nem, szavakat kérek, ami legyen benne a dalszövegben. Akkor most írok egy dalt, hogyha most szavakat mondok. Várj, mostanában van olyan, hogy óceán, tehát valami vízzel kapcsolatos, az esőn kívül még lehet, amikor... Csőtörés. De nem tudok zongorázni, bocsánat, azt előre. Kurva jól fog zongorázni, elmondom. Megtaláltam az ámolt. Az nem rossz kezdés, nem? Nem tudok zongorázni. Jó, ez egy, azt hiszem most ez egy Beethoven, nem? Igen. Hát nem véletlen. Igen. Óceán, messzi eső, előre megy ő, nyerő, az élet, bárhova víz. Igen, és megint itt ismerős arcok lett, ugye, nem? Mindegy, ki hova hív! És még nem indult el, csak visszamegyünk így. Ez nincs, igen, azt tudom, bocsánat. Csak a gitárodat próbáltam egy kicsit, igen. És akkor várj még egy sorra, mi van, igen, a depresszió valami, igen. Befelé tekintő szavak, őzek, farkasok, megfigyelő vadutak, mindegy, ki vagy ma, gyere most szeres, vigyel! És most már indulhat, jó, igen, jó, tehát komoly. Majd értesítjük.
Az eddig legjobb Lóci játszik. De nem viccet. Szóval azért nagyon nehéz parodizálni, nagyon nehéz úgy, hogyha ott vannak a figyelő tekintetek, tudod, ezért most belemehetek a legkézenfekvőbbbe, vagy ne tudod, és persze, akkor az a ez legjobb. ilyenkor ez egy ilyen nehéz. Nem És vagyok látod, az sértődések. egyébként, hogy meg akarjuk ezt folytani, nektek nagyon nehéz dolgotok, mert a Lóci játszik kiválóan sokoldalú. Tehát, hogy avagy nagyon könnyű nehéz, is, mert bármit csinálsz, Lóc is lesz, nem? Nagyon nehéz lenne megfordítani különben. Hát az a kérdés, hogy szeretnétek-e, mert azért én, de várjál, megcsavarnám, mert hogyha egyébként mind a hárman benne lennétek, akkor azt mondanám, hogy te Lázár tesók, és akkor rád várna a Lóci játszik. De rátok van bízva, hogy szeretnétek-e. Az baj, zeneileg nagyon nem vagyok ilyen spontán, meg mozdulós Dodi. Én végképp nem. Hát más karakterünk van szerintem. Nyilván másfajta zenét is játszunk. Tehát most legutóbb volt egy ilyen... Tehát én például, igen, a dalfutárba sem mentem el pont emiatt, mert én nekem ez valahogy nem megy. Viszont... De hogy van egy csomó gondolatom a zenékről, tehát hogy mondjuk a lócékről is, meg úgy általában az alkotásnak ez a fajta. Szerintem egyébként ez egy működő dolog. Tehát amit most itt röhögtünk egyébként azért, tehát hogy az alkotásnak van egy ilyen módja szerintem, hogy az ember bármennyire is ilyenkor így alanyilag és mélyen próbál magába így belebújni, az tök jó, hogyha van mindig egy ilyen kinti nézőpont, és kicsit azért így tudsz magadon röhögni. Akkor is, amikor alkotsz, tehát, hogy... Abszolút, igen. Azért erre most mi is próbálunk szerintem törekedni, amit mondott is az Áron, nem csak arra, hogy viszonylag egyszerű eszközökkel kifejezni dolgokat, tehát hogy nem kell a 25. alliterációnak a 46. metaforája, és hogy emellett törekszünk arra is, hogy ez a nagyon mély világfájdalom, ebbe mindig legyen valami kis geller, vagy mindig kapjon egy ilyen külső, nem tudom, valamit is. Mert hogy egyébként is egyre inkább ilyenek vagyunk. Tehát mondjuk amik a 20-as éveinket, legalábbis az enyémet biztosan meghatározta, nagyon mély önsajnálat, mert egyébként egy csomó nagyon szar, negatív dolog is történt, és akkoriban nem volt egy csomó eszközöm ahhoz, hogy feldolgozzam ezeket a szar dolgokat. Most már azért egy csomó minden változott, és nem lenne hiteles, hogyha most írnánk meg mondjuk a Boldogság te kurvát. Vagy szerintem másképpen írnánk meg valószínűleg már az Éjszakavant is. Tehát, hogy egyszerűen az van, hogy szerintem lett egy ilyen külső nézőpont, de hát nyilván, amit mondott a Lóci is, hogy igen, lett egy világa a szövegeinknek, lett egy ilyen kialakuló kép rólunk, és nem tudom, tehát hogy most már ez van, tehát hogy így nehéz ez ebből, nem baj, nem is lenne annyira organikus szerintem, hogyha ebből kilépnénk. Ugyanúgy, ahogy a Lócinak sem állna valószínűleg jól, vagy a Lóci játsziknak egy ilyen nagyon melankólikus, mély, depresszív szöveg, mert egyszerűen nem Csak ilyen. hogy mégiscsak belekényszerítselek benneteket az Áron helyett ebbe a szituációba, nem improvizált, csak hogy elhangzott ez, igen, hogy mentor, vagy valaki, aki kívülről látja a produkciót, hogy a Lóci játszik produkció. Mint hogyha most mi elindultunk volna, itt ti vagytok de tényleg, tehát hogy mit látsz, vagy így külső szemmel mi látszik a Lóci játékban, mert nagyon sok mindent hallottunk egészen onnantól, hogy tudod, úristen, mennyire jó, hogy mindenféle stílusban játszotok, és hogy kell jönni egy koncert, igazából 3 koncerten van, egészen odáig, hogy van egy iszonyatosan idegesítő frontember, akiről így nem bírod levenni a szemed, és legszívesebben hazamennél. Tehát, illetve mind az interneten, hogy bontogatja hosszan, hogy tudna megölni engemet. Tehát, tényleg, és a Zeneakadémiának melyik pontjára akasztana fel? Tehát, és Volt ilyen? rajta. Volt. Na, de hogy tényleg, tehát, hogy csak érted, mert akkor itt ebbe azért benne van egy kicsit az, hogy most csinálunk egy Lóci játszik dalt, hogyha elmondjuk a Lóci játszikról, mit gondolom. Azt válaszolnám erre, hogy pont a napokban kerültél szóba a zenekarban, és azt hiszem, hogy én mondtam, hogy a Lócinak biztos ilyen nagyon szeretetteljes gyerekkora volt. Ez igaz. És hogy ez nagyon tükröződik, és például valószínűleg annak az embernek, aki ki akar téged filézni, annak nem. Ez basszus, erre nem gondoltam. De majd hadd igazad van. Ez tényleg, ez ezért ő a zsűriának, hölgyeim és uraim. Mert ő ezt látja meg benne. Ja, úgyhogy
amikor önazonosan jön, az, hogy sok vagy azért. De a sokság, az nem sokság, amikor önazonos. Szóval nem úgy sok, hogy én még olyan előadókra sem tudok haragudni, akik nem szeretem, amit csinálnak, és nem tartom minőségének, például a Bialex, de hogy beszélgettem vele, és hogy tényleg egy ilyen csávó. És nem gondoltam, hogy tényleg egy ilyen csávó, de tényleg egy ilyen csávó. Ez jön belőle, és azt hozza, ami jön, és nincs ezzel semmi probléma. Hát bravo, tényleg, köszönöm. Fantasztikus, tényleg. Én is meg akarom dicsérni a Lócit. Hogy ez egy magánjellegű dolog. Mi például tök konkrétan megfordult a fejünkbe, hogy a Lóci legyen a ceremóniamester az esküvőnkön. És Hát, hozzáteszem, az én esküvőmön ő játszott, és a legjobb döntés volt az egész nappal kapcsolatban, én azt gondolom. És szerintem ez amiatt is van, mert hogy és ugye műsorvezető is volt a Lóci a Dob meg basszusba, amikor voltunk, amiről lekésett az áram. Úgyhogy ő nem volt ott velünk. És hogy hát egyszerűen, szerintem ez itt a személyiségről van szó, és hogy valójában másodlagos ehhez képest szerintem, hogy milyen zenei műfaj, meg milyen dalok vannak. Ez az egész könnyű zene, meg a színpadon levés, ennek szerintem a fele a személyiség. És onnantól kezdve, hogyha ez a személyiség hiteles, akkor gyakorlatilag szinte bármilyen stílus nyomhat, működni fog. És hogy én én nem annyira szeretem hallgatni az ilyen hip-hip hurrá életigenlő dalokat, de ha hallgatnék, akkor a Lócit hallgatnám, mert ő az, akitől a leginkább el tudom ezt fogadni. Azt hiszem, ennyit akartam. És... Én nem szeretem ennyire magamat. És egyébként különben pont kijött ebből a próbálkozásból, tehát pont ez volt a célja ennek, hogy mennyire mertek egymás stílusával improvizálni. Egy kicsit hadd világítsak rá, hogy akkor lehet valakit improvizálni, akkor lehet valakit úgy említeni, hogy nem mondod ki az ő szavait, és mégis tudod, hogy rá gondolsz, amikor van valami karizmája, van valami stílusa, valami megkülönböztetőjegy a másik művészetének, és lehet ezt úgy csinálni, hogy közben abszolút tiszteletbe tartod, és nem kiparodizálod, hanem összekacsintva röhögtök együtt, és pont ez lenne az egyik téma, amit ma még szeretnék kivesézni, ez a skatuja, vagy ez a saját stílus, ami nyilván egy cél, amikor elindul egy zenekar, hogy megtalálja a saját hangját, a saját stílusát, de hogy mennyire tud ez például korlátozó lenni, stb. Ilyesmikről szeretnék veletek beszélgetni, de elsőként egy nagyon fontos dolgot elmondtál, és megint egy kérdés fölmerült, hogy te abból, ahogy a Lóci énekel, és amit a Lóci elénekel, abból feltételezel valamit az életéből. És nagyon sokszor hallottuk ezt irodalomórán, hogy a költőjén meg az nem úgy van, meg beleképzelte magát, meg amúgy is be volt rúgva, de hogy mennyire lehet ezt végigkövetni, meg tőled is elhangzott, hogy most már nem úgy írnád meg ezeket a számokat. Rólatok, hogyha valaki csak a szövegeiteket olvassa és a zenéteket hallja, mennyire tudnál megmondani, hogy az életetek melyik fázisába vagytok? Mennyire fontos ez, hogy meg tudja mondani, hogy mi volt akkor a fejetekben? Hát elég konkrét traumák vannak megfogalmazva a szövegeinkben, úgyhogy azért ki lehet bogarászni belőle könnyen. Meg általában egy trauma van szépen körüljárva valamelyikünknek éppen, vagy hogyha többünknek volt valami problémája. Mert nekünk a szövegírás az mindig probléma megoldás és terápiás jellegű dolog. És hogy ezért is gondolkodunk nagyon máshogy, mert hogy én, hogyha boldog vagyok, akkor az nem egy megoldandó dolog, és nekem a szövegírás az arról szól, hogy valamit meg akarok oldani. Úgyhogy visszakövethető. Abban viszont nem vagyok biztos, hogy a szövegeink alapján a személyiségünket ezt nagyon könnyű lenne összerakni, mert hogy ezek a traumák vannak igazából feldolgozva, belerakva a szövegekbe, és az oldalunk még igazából nem nagyon van megfogalmazva, ami a vidámabbik, amiben ráadásul több van, sokkal. És hogy abszolút nem vagyunk különösebben depis csávók szerintem alapvetően, és a szövegeink alapján meg nagyon annak tűnhetünk.
Igen, tökre egyetértek mindenben, pont azon gondolkodtam, hogy lehet, hogy egyikünket kellett volna csak meghívni, mert ugye mindenben ugyanazt gondoljuk az Áronnal, ezért is csináltunk közös zenekart. De hogy ez meg azt akartam hozzátenni, hogy nekem az jutott eszembe, hogy kik azok a humoristák, akiket nagyon szeretek, vagy kik ezek a vicces emberek, akiket így vicces emberként tartunk számon, és akkor tényleg a Woody Allen-től, a Bödöcsön át, eszembe jut a Bill Murray, egy-két név, és hogy hát igazából azért szeretem őket nagyon, mert hogy tényleg nagyon viccesek, de hogy a humor mögött, amit képviselnek, mindig ott van valamilyen elképesztő szomorúság, vagy mélység, vagy tényleg ilyen nagyon komoly és fontos gondolatok. És szerintem az tényleg, az már inkább egy ilyen esztétikai kérdés, hogyha valaki ilyen személyiség, akkor ez így jön elő belőle, hogy egy humoros, viccelő, felszabadult valaki lesz, akit így tartanak számon, de aztán egyébként ledöbbenünk, amikor kiderül ezekről az emberekről, hogy depressziósak, vagy akár mondhatnám ugye a Robin Williams-t is, aki talán a legdurvább példája ennek. Igen, és hogy ebből csak azt akarom kihozni, hogy az már valahol szerintem egy ilyen szocializációs kérdés, hogyha benned van ez az ilyen a világgal kapcsolatos ilyen szemlélődés, hogy mondjuk ilyen, nem tudom, nagyon beleérzően tekintesz a világra, vagy a közegre, amiben benne vagy, meg akár önmagadra is, hogy akkor ez egy ilyen humoros művészetet fog eredményezni, vagy egy ilyen típusú szórakoztató műfajt, mint amit mondjuk a lócék csinálnak, de amögött érzed azt, hogy egyébként gondolatok vannak, és élet van, és nem tudom. Vagy úgy jön ki rajtad, mint az Esti Kornélon, mint az Áronon meg rajtam, hogy alapvetően a melankólia az, ami elkap, és ezt mutatod meg. De hogy szerintem nagyon hasonló ezeknek a dolgoknak az eredője, hogyha az a dolog jó. Csak ezt akarom mondani. És a célja? Tehát ez ugye elhangzott itt Szerintem a terápia, misszió, hogy igen, a többieket is kirángasd, akik ezt hallgatják, vagy csak a saját problémád szerintem akarod igen. megoldani? Szerintem kétfajta terápia van. Van, amikor az a terápia, hogy te elmondod egy az egybe azt, amilyen szarba mondjuk vagy, ezt csináljuk mi. És a másik terápiás út pedig szerintem, amit most ebben a koordinátorrendszerben mondjuk a lócék csinálnak, hogy az esztétikum szintjén pont az ellenkezőjéről beszélsz, és ez szabadít fel. Vagy akár mondhatnám a humoristákat, a Bödöcsöt, a Woody Allen, tehát hogy ők máshogy fogják meg ezt esztétikailag, de úgy érzem, hogy mégis van benne valami közös, azért is bírjuk ennyire egymást, mert hogy közben csomó kapcsolódást érzünk. Abszolút egyetértek. A közöst. Jó. Szerintem a közös az, hogy ezek az emberek, akik így állnak hozzá, szerintem valamilyen szinten legalábbis bennük van a szándék, hogy segíteni akarnak az embereknek. Ja. És alapvetően magadnak, de hát ez benne van a halmazban, ugye? De nekem például jelent ez motivációt, hogyha én fel tudtam dolgozni valamit, vagy én ki tudtam mondani valamit, akkor tökre örülök, hogyha más is tudja ezt miattam. Igen, ezen én is gondolkoztam, hogy tényleg szóval a dalszövegnél ez tök érdekes, igen, hogy akkor ez lehet, hogy a koordinátorrendszer két vége, igen, hogy tényleg az, hogy a Louis Prima világgá üvölti tökbe oldalon, hogy I ain't got nobody, mennyire király, nincs senki, ez az, érted? Tehát, hogy ez mennyire fura, nem? Tehát, hogy és közben mégis tökre működik, hogy a Just a Gigolót mindenki egy ilyen szuper boldog számként éli meg, pedig igazából tök mély, hogy arról beszél, hogy hát én már csak ez a csávó maradok, és valószínűleg senki nem lesz az életem végén. Erről szól egy ilyen szám. Woo! Érted? Szóval ezért szerintem ez... Nekünk is van ilyen az Ébren például a kis dancey refrén, és akkor igen. senki másban nem találom magam. Igen, és tudod, és aki belegondolsz, hogy mi van? Igen, tehát igen, én is belegondoltam, igen, hogy például Lóci játszik, az nem nincs, igaz, nem egy sírva vigat, hanem egy vigadva sír típusú dal, tehát ez tökre működhet. Viszont egy nagyon picit visszakanyarodva abba, hogy igen, hogy vannak itt most többen vagy sokan, akik erre a tehetségkutatóval jöttek, és hogy beszélünk kiforrott skatujákról, meg hogy előadói per alkotói énekről, holott ők még a legelső lépéseket teszik meg ebben. Én azt gondolom, hogy ez azért mégsem, szóval azért hallgassátok meg ezeket a szavakat, ezek azért nagyon fontosak, mert valahogy mindig akörül megyünk, hogy mi a hitelesség. Tehát, hogy valahogy mindig az a vége, hogy neked olyan dalt kell írnod,
amit gondolsz. Nem? Tehát, hogyha azért akarsz egy háború ellenes dalt írni, mert háború ellenes dalt kell írni, vagy mert trendi, akkor ne írd meg azt a dalt. Hogyha tényleg téged mélyen felháborítasz, hogy lehet az, hogy Hrsovot lebombázzák, érted? Akkor írd meg azt a dalt. Tehát, hogy És ne arról írd meg, igen, ahogy érzed magad. hanem pontosan, igen, ez a másik pillanat, igen, hogy ekkor pedig ezt a tükröt nézd meg, hogy téged hogy érint meg, és iMessage, az egy nagyon fontos, már a pszichológia kitalálta 40 éve, hogy tényleg azt mondd el, hogy ez téged hogy érint. Szerintem ez tök fontos, hogy ne próbálj meg valamilyen másmilyen lenni a dalszövegben csak azért, mert azt gondolod, hogy az annak olyannak kell lennie. Meg nagyokat mondani, és... Igen, nagy. Meg tudod, nagyon szeretem, hogy van rengeteg ilyen dalíró kurzus, meg ezek is, nagyon hasznosak egyébként tényleg, de hogy amikor észreveszed, hogy kell egy nagy bemondást, ott kell a bemondás a számba, és akkor ilyen, tényleg írogatod fel egy ilyen kis notesz füzetben, mint egy ilyen kezdő rapper, tudod, a izéket, nem tudom én, a nagy bemondásaidat, hát abban szerintem biztos, hogy nem lesz dal. Érted? Tehát, hogy vagy legalábbis mi nem így működünk, vagy én nem így működök, hogy tényleg ez a hitelességet csak úgy találod meg, hogyha sokat találkozol saját magaddal, ami viszont tök fájdalmas tud lenni. És akkor itt bejön az a kérdés, hogy oké, ez megint csak egy későbbi fázis, de mondjuk megrendelésre, felkérésre, stb. Most ez nem kell, hogy mit tudom én, reklámzenét írjál, csak valaki azt mondja, hogy Petőfi emlékév van írva róla egy számot. Meddig tud az hiteles lenni? Hogy tud az hiteles lenni? Predesztináltan nem hiteles, tehát hogy mi a véleményetek erről, hogy meddig tud ez olyan lenni, amivel azonosulni tudtok, vagy tényleg csak ennyi múlik, hogy ne azt írd meg, ami történik, hanem azt, hogy te hogy éled meg, ami történik? Igen, szerintem az működhet. A Petőfi emlékévre nem felkértek minket, de nem írtunk dalt. Éppen. Még arany volt, azt hiszem most jön a Vörösparti, szóval lehet kezdeni lapozgatni a köteteket. De például az, hogy felkérésre írni szöveget, az szerintem azt is lehet úgy, hogy tök önazonos, és igazából írtam a Szilárdnak szöveget, és igazából lehetne akár egy Estikorné szöveg is a mondandójában, meg a témájában, de a ritmikára, meg a énekdallamra, meg inkább szilárdos lett. Szóval, hogy... Igen, ez tök érdekes másnak dalszöveget írni, meg kicsit abban benne van az is, hogy mit gondolsz róla, vagy arról a számról, nem? Tehát, hogy próbálsz azért ilyen szilárd, olyat írni, ami a Szilárdnak jó lesz, nem? Nem. Te nem? Te full sajátot írtál bele? Az dicséretes. Nem tudom, én a Varró Danival beszélgettem egyszer, és megkérdeztem, hogy megy neki ez a műfordítás dolog, és mondta, hogy nehezen. De mondom, hát te miért? Tök jók, meg Igen, de olvastad a sajátjaimat? Azok sokkal jobbak. Tudod, és tényleg egyébként azt csinálja a Varró Dani, hogyha valamire ráfut, ami nagyon jól sikerült, akkor inkább írod egy rosszabbat, mert ezt majd felhasználja a sajátjában, amiben jobb lesz. Nagyon a dalsz, igen, tehát ilyenkor kéne belegondolni, hogy vannak a nagy popzenei dalszövegírók, ilyen Orbán Tamások, meg, tehát, hogy ők vajon hogy csinálják, hogy ránéz a Gáspár Laci, és akkor azt mondja, more, hát ez túl mély, vagy mi? Tehát, és akkor ő megír neki egy olyat, hogy de szép, ez a kép, fáj, a vágy, itt a tál, tehát és akkor azt mondja, igen, tehát, hogy akkor hogy találod meg a személyiségét? Most, hogy mondod különben, most belegondoltam a szövegbe, egy kicsit próbáltam idomulni a Szilárdhoz. Igen, egy picit azért ez benne van, szerintem az nem lehet más. Nem állna jól neki, hogyha úgy énekelne arról, amit én gondolok, ahogy én énekelek. Ugye? Viszont ahogy szerintem ő énekel, az meg, ezt figyelembe kell venni. Te írtál már másnak szöveget, Dodi? Írtam, igen, meg... De mondjuk az biztos, hogy én se tudnék azzal a hozzáállással nekifutni egy ilyennek, hogy akkor mi az, ami neki jól állna. Szóval tökre egyetértek az Áronnal abban, hogy ha másnak írsz, akkor is az van, hogy kicsit abból kell kiindulnod, hogy hogyha ezt te használnád föl magad. Ugye nálunk ez annyira nem is speciális, mert azért szoktunk úgy szöveget írni, hogy egymás szövegeit énekeljük, szóval, hogy ilyen szempontból ez van, de ott tök más, hogy mi azért nagyon jól ismerjük egymást, meg barátok vagyunk, tehát hogy amikor úgy külső embernek írsz, nem sok ilyen volt, egy párat tudnék az elmúlt 10x évből mondani, ami ilyesmi volt, és egyik se sikerült annyira jól. Szerintem pont egyébként Petőfi kapcsán az mondjuk bevállalhattuk volna, hogy a Petőfi sorsából kiemelni a részleteket, amivel lehet egy kicsikét ilyen társadalomkritikát megírni, mert hogy tök vicces, hogy
Petőfire hivatkozunk, és mondjuk hát Petőfi és a háború, az szerintem egy ilyen tök jó terep arra, hogy tükröt lehessen tartani olyan dolgoknak, amik zavarnak minket, például, vagy Petőfi és az oroszok, vagy ilyesmi. Tehát szerintem vannak olyan témák, amikben az, hogy mondjuk egy konkrét témakör van megadva, működhet azzal kapcsolatban a dalszövegírás, tehát hogy ha igazából, ha nagyon meg szerettük volna csinálni, akkor szerintem mondjuk Petőfi kapcsán tudtunk volna Esti Kornélos saját mondani valót becsomagolni. És amúgy sokszor az is van szerintem, hogy ez segít a dalszövegírásban, hogyha van legalább egy valami, amit tudod, hogy na ennek benne kell lenni. Lehet, hogy fogunk majd az ilyen kezdő lökésről beszélni, hogy egy szöveget vagy egy dalt mi tud megindítani. Szerintem ezek a kicsit alkalmazott műfajok abban nagyon praktikusak, hogy már valami fogódzód van, mert lehet, hogy azt mondják, hogy van egy téma, van egy személy, van egy szó, aminek benne kell lenni. Ez sokszor a fehér laphoz képest, ami elég ijesztő tud lenni, egy tök nagy támpont. És ilyen szempontból egy kicsit, amikor dalszöveget írsz, akkor magadnak próbálsz ilyen helyzeteket teremteni, legalábbis mi csináljuk ezt tök tudatosan, hogy lehet, hogy csak van mondjuk 2 szavad, vagy egy sorod, de akkor abban már tudsz kapaszkodni, és arról már tudsz beszélgetni a másikkal, hogy na, akkor ezt így kéne, úgy kéne, mit akarunk itt kifejezni, stb. Tehát, hogy közben meg azt gondolom, hogy ez, amit mondasz, ez amúgy tud segíteni az alkotásba, és majd innen ráfordulhatunk valamikor arra is, hogy kezd el az ember igazából valamit megcsinálni. Mert szerintem ez egy ijesztő és egyben nagyszerű téma. Én azt szoktam mondani az itt indulóknak, főleg azoknak, akik olyan szövegeket hoznak, amik ilyen popfrázisok, ilyen kicsit elhasznált kifejezések, hogy meg ahogy én szoktam próbálkozni néha, hogy egyszerűen csak egy kommunikálj magaddal, és beszélgess magaddal, és mondd el, hogy mi a franc van, és éppen hogy érzed magad. A teljesen hétköznapi nyelven, és a mondandónak, vagy a mondatoknak a súlyától már lehet ennek egy költőisége, és egy tök hétköznapi nyelven megfogalmazott mondat, hogy miért nem oké valami mondjuk, az már lehet egy sor. Csak erről eszembe jut, igen, hogy azért dalszövegben nagyon jó elmondani. Tehát, hogy például, hogyha odamész egy lányhoz, és így ránézel, és azt mond neki, hogy szeretlek, akkor iszonyatosan creepy vagy, és valószínűleg följelent. De hogyha ott van a nyakadban egy gitár, és azt mondod, hogy I love you, akkor meg már cuki vagy. Érted? Tehát, hogy szerintem ez tényleg ez egy fontos disztingváció, hogy ha dalban elénekelve mondatok, az már is picit más. És mennyire fontos, hogy az a dallam, amire ráénekled a mondani valót, az teljesen ugyanazt a hangulatot adja. Mennyire jó eszköz rájátszani az ellentétekre, hogy nagyon szomorú számot énekelsz egy Lóci dalba, mondjuk, vagy nagyon szomorú szöveget, vagy mennyire lehet használni tudatosan itt a humor és a szomorúság ellentétét akár. Látom, hogy rám nézel. Igen, tehát szerintem azzal szemben miért táncolsz jobban, mint igen, én? igen, tehát egy ilyen mollos nem táncolsz, ezt már régóta meg akarom, hogy Minden úgy szar. ahogy igen, egyébként, hát sajnos létezik, igen. Azt hiszem, ugye a Lovasinál volt ez a nagy bomó, hogy igen, hogy a vers és a dalszöveg között az a nagy különbség, hogy egy versben, hogyha egy sor nem jó, akkor már nem jó a vers, míg egy dalszövegben, hogyha egy sor jó, akkor jó a dalszöveg. Tehát tényleg ebben ez így egy picit, ezt így lehet. Ezen azért érdemes elgondolkozni kispálszöveket olvasva. Igen, de ez kicsit annyival vitatkoznék vele, hogy szarsor azért ne legyen benne. Így igaz. Nem kiemelkedő sorok, és akkor egy jó sor. Igen, azért, igen, de hogy ez nyilvánvalóan ez egy ilyen vicc, tehát hogy ez a popzene iránti. Nem, van benne valami, tényleg. Nem, Abszolút. Én arra akartam reagálni itt, hogy a dalszövegírásban ez, amit mondasz, hogy van ez a kezdő gondolat, vagy stb. A filmesek szokták azt mondani, hogy amikor ugye pitchelni kell a filmedet, mert egy film, ezért utálom a filmet egyébként, már mint hogy ez a nehéz benne, nem, hogy egy filmet kitalálsz,
pitcheled, hogy megírhassd a forgatókönyvet, akkor kapsz pénzt a forgatókönyvért, és akkor a forgatókönyvet akkor azt elviszed oda, akkor azt fizet rá, akkor azt elkezded csinálni, leforgatod, utána megvágod, elkezded fesztiváloztatni, és akkor lehet, hogy majd egyszer látni fogod valamikor 2 év múlva, mint amikor abban az állapotban voltál, amikor írtad ezt a filmet. Szóval azért ez tök durva lehet, nem? Nálunk meg, hogyha és ezzel már ki tudsz állni a színpadra, érted? És ugye tapsolnak, jó? Nem tapsolnak, írsz egy következőt. Tehát egy kicsit most leegyszerűsítve, de tényleg így működik, hogy a zene az rögtön ad visszajelzést. Ez szerintem iszonyatosan jó. És az is nagyon jó, hogyha egy dal, vannak azok a dalok, amik egy szálgitárral is kurva jól működnek, nem? És hogy ahhoz tényleg meg lehet hangszerelni, és lehet, hogy akkor egy picit más jelentést tartalmat is, de vannak baszki egy gitárral is jól működő dalok. A filmben nincs ilyen. Érted? Tehát ezért egy nagyon különleges és szerencsés helyzetben vagyunk mi zenészek, per pályatársak, per emberek, humans, ami egy nem létező angol szó, tehát a humanek. Igen, hogy ugye ez egy tök fontos része ennek az egésznek, hogy igyekezzünk azt a dolgot kiemelni belőle, ami a könnyű része, érted? Ami a jó része. Tehát, hogy terápiás célra a dalt írni, mennyire király van a kezedben egy fegyver, amivel tudsz bánni. El tudod mondani az érzéseidet. Ragadj gitárt, mondd el az érzéseidet, érted? És akkor szerintem ez egy tök jó, és ne egy ilyen nagy nehézségre gondolj. Na, de hogy a filmesén szokták azt mondani, hogy az az első 2 mondat, amit elmondasz a filmedről, vagy az az első jelenet, amiből kibontottad a filmet, azt a végső vágáskor sem szabad kivenned. Nálatok ez a dalszövegírásnál hogy van? Nektek van-e ilyen ősmag, amiből elindul, és hogyha fene-fenét teszik is, akkor se húzod ki? Most miért dobtad nekem így? Nincs erre gondolatod. Hát nagyon nehéz kérdés. És mint dalszerzőként. Különböző utak vannak. Tehát, hogy van olyan, amikor csak egy sor van, de az ilyen, azt érezzük mondjuk mind a 2 vagy 3, attól függ, hogy hányan próbálunk egy dalszöveget összerakni, hogy ez nagyon-nagyon fontos, ez a fő állítás, és igazából már kicsit meg is nyugodtunk, hogy jó, hát most ez már megíródik magától, Innentől, igen. mert már a nagyon fontos... Ettől bedobál a mélyszak a Rohadt eső című számunknál tulajdonképpen az Áron nem is dalszövegnek, egy versnek megírta azt a 4 sort, ami nekem nagyon megtetszett, és onnantól kezdve, hogy azt a 4 sor megvolt, már igazából azt gondoltam, hogy ez tulajdonképpen már készen van, mert abban a 4 sorban el van mondva az, ami szerintem fontos, és nagyon gyorsan körbeírtam még egy pár sorral az ő versének azt a 4 sorát, tehát hogy nem tudom, ott már volt egy olyan felszabadító ereje annak az egy sornak, vagy annak a Itt 4-nek. írtam a Csármák lépcsőn különben. Na, ez igen. Mennyi esély volt rá, hogy pont ott vagyunk, és ott beszélünk erről, ahol írtad. Na igen, szóval, hogy van ez a verzió, és van az, amikor, mit tudom én, kialakul egy szöveg, mondjuk egy ilyen kezdőpontnak, akár majdnem egy teljes dalszöveg, és mondjuk tényleg a 90%-át kidobjuk, és helyette írunk mást. De pont azért kellett az a nem annyira jó szöveg, hogy aztán az beindítsa azt a kreatív folyamatot, hogy aztán valahogy mégis szinte lecserélve az egészet egy jó szöveg legyen belőle. És hogy mind a 2 működik, és mind a 2-nek tud jó végeredménye lenni. Bocsánat, mindig így írtatok dalt? Hát a nagyon kezdetekben nem, mondjuk az első 4-5 évben, de azért most már 10 éve így írunk. Igen. És akkor hogy? Mármint akkor korábban? Hát akkor ez a klasszikus, hogy otthon valaki egy szál gitárral megírt egy komplett dalszöveggel, és akkor na kész van, ez van, mindenki játsza hozzá, amit tud a próbateremben, és kész. Nem is volt nagyon ilyen variálási szándék senkiben. Hát az éjszaka valamez óta. Igen, akkor tehát ez ugye az időnyomás miatt jöttünk rá arra, hogy furcsa dolog, és ez nagyon személyes dolog az ember fejében, hogy dalszövegírás, és hogy nem lehet ilyet, hogy ez közösen. És akkor másnap mennék el stúdiózni, és nem volt befejezve az, hogy nem esetek újra ilyen hibába. És akkor... Meg még egy csomó minden nem volt befejezve ezen kívül. Igen. És akkor összeültünk görcsösen, hogy muszáj megcsinálni, és tök jókat hoztunk egymásba. És ez utána mennyire fontos, most akár egyéni vagy egyedül írunk dalszöveget, vagy csoportosan, hogy a zenekar egész egyet értsen bele? Mennyire... Nálunk nagyon fontos. Én meg leszarom, mert egyedül. Lóci meg leszarja. Nálunk nagyon fontos, tehát hogyha akár csak egy ember van a zenekarban, aki azt mondja, hogy ez szerintem nem jó, és hogy ezen még dolgozzunk, akkor az van.
hogy tovább csináljuk. Igen, ez nálunk egy picit fordítva van, nálunk úgy van, hogy mindenkinek van hozzászólási joga, de egyedül nekem van vétójogom. Tehát, hogy nyilvánvalóan nem akarom azt, hogy skálázzon a dal közben lesütött szemmel, azt akarom, hogy mindenki benne legyen, és mindig dumálunk róla, de hogyha én azt érzem, hogy már pedig ennek olyannak kell lenni, akkor ebből a szempontból nálunk az egy picit diktatórikusabb. De most, ahogy beszéltek erről a közös dalszerzésről, én tökre azt látom, igen, hogy nem hiába vannak ezek a nagy szerzőpárosok, mint a Lennon-McCartney, vagy a Adam is Presser, nem, vagy később Zorán, meg hogy mert ez egy picit már akkor ez a mentorság, tehát hogy van olyan egyébként, bocs, nem baj, hogy csak ez annyira érdekel mindegyik dalszerzés, de igazából a Kocsmában is megkérdezhetném, szóval, hogy hány Kusi Unikum után jön a jó ihlet? Tehát, hogy használtak-e tudatmód, vagy hogy mondjam, olyan szereket, ami a sportszabályok szerint nem megengedettek ahhoz, hogy jó szöveget írja, vagy pedig pont az vagy, aki reggel 11, laptop kinyités. Nem nagyon van összefüggés. Olyan is volt, amikor együtt boroztunk, és akkor jött valami gondolat. Hát, sőt, az szokott lenni az utolsó lemeznél, hogy összeültünk mondjuk nálam, ketten, még az elején, aztán később Imi is jött mindig. És, jó, tehát akkor volt olyan, hogy tök józanul írtatok. Volt olyan, hogy józanul van írva, igen. Jó, oké. És akkor általában tök józanul. És hogy van, igen, és van-e olyan, hogy valamelyik őtök, tehát hogy nyilván mondod, hogy az ott jobb lenne, és te azt mondod, hogy nem. Hogy vissza. Tehát, hogy azt mondta, nem. Nem hagyom, hogy... Igen, hogy nem hagyod a beleszólást. Hát ez nincs. Szerintem nincs. Ennyire jó barátok vagytok? Igen. Nálunk ez extra mélységű bizalom kell ehhez, és nagyon szépen lassan alakult ki, és 100%-ig biztosak vagyunk abban, hogy senki nem akarja nyomni magát, és mindenki csak azt akarja, hogy a végeredmény jó legyen, és hogyha öten azt mondják arra, ezt már elmondtam többször, de hogyha öten azt mondják arra, amiben én nagyon-nagyon hiszek, akkor azt így elengedem rögtön, mert hogy tudok jobbat. Aha. Nem gondolom azt, hogy ez volt az utolsó jó, ami kipréselhetek magam, és akkor inkább még próbálkozom, és akkor meg valahányadszorra sikerül. És te is volt már, hogy... Persze, meg ez egy inspiráló dolog, tehát hogy nyilván az embernek vannak olyan nagyon nehéz időszakai, amikor minden sokkal érzékenyebben érinti, de alapjáraton szerintem mindannyian elég jól tűrjük a kritikát, meg el is várjuk a másiktól, hogy figyelj, mondd meg, hogyha nem tetszik. Szóval, hogy ezen a körön már nagyon régen túl vagyunk, és tehát, hogy az őszintességet várjuk el a másiktól, az ad biztonságot. És hogyha tudjuk azt, hogy őszinte a másik, és akkor mondja azt, hogy jó, az viszont egy baromi jó érzés. És hogy nálunk többfajta ilyen pontja van az izgulásnak. Tehát én akkor izgulok először nagyon, hogyha mondjuk van valami ötletem, ami otthon jutott eszembe, amikor megmutatom nekik, a srácoknak. És az már egy többedik fázis, hogy azt majd végül az emberek is meghallgatják. És akkor egyébként érdekes módon már kevésbé izgulok, amikor megjelenik egy dal. Akkor sokkal jobban izgulok, amikor a fiúknak kell valamit megmutatni, vagy amikor mondjuk az Áronnal megírunk egy szöveget közösen, és aztán prezentáljuk a zenekarnak másnap, amikor földemoztuk. Tehát, hogy mert hogy valahogy az van azért mégis, hogy persze mindig ott van az, hogy ezt majd a közönség hallani fogja, de azért a saját mércénket akarjuk mindig megütni, és nem ilyen szempontból magunknak írunk tényleg. És amikor azt Az a csúcspont a dalok prezentálásánál, amikor, és azért jól sikerült, amikor Ágoston egy nagyon picit mosolyog. És amikor azt érzed, hogy nem ebbe a társaságban nem fogadnák el teljesen, vagy nem ugyanezt az üzenetet akarnák mondani, akkor viszed a lázártesókba? Vagy mitől függ, hogy döntitek el? Nem. Most az új lemezen lett volna egy zenei téma, amit kidobtunk az Esti Kornél lemezről, amit úgy gondoltuk, hogy berakunk, de aztán a lázártesókba se volt jó.
Nem, ilyen nincsen, nem, ez tökre nem. Tehát nincsen, hogy a hulladékgyűjtő láda az a lázetes, vagy fordítva. Nem így értettem, hanem úgy értettem, hogy van olyan, ami neked hiteles bármilyen másik formában adod oda, de mondjuk az van, hogy A kategóriájú számút ide viszel, B kategóriájú számút oda, és most nem feltétlenül ennél a két együttesnél, hanem lehet-e ez mondjuk, hogy valaki úgy van benne több együttesben, hogy mindegyiket a sajátjának érzi, de mégis tudja, hogy... Ja, szerintem olyan persze, hát az hogy ne lenne. Tehát, hogy abszolút. Abszolút, tehát azért van több együttese vagy projektje az embernek. Most az Áronnak is van egy akusztikus, és tök nyilvánvaló szerintem belülről az embernek, hogy egy adott ötletet azt inkább olyannak érez, hogy abban a jellegűbe vigye, inkább a másik jellegűbe. Nem tudom, a Lócinak van-e ilyen side? Van. Most nagyon, igen, most úgy igazából azt történik velem, most tökre van, tehát nem, ez a, most jól fajtán irigykedek rátok, hogy igazából milyen jó, hogy van egy ilyen barátod, aki ezt meg tud beszélni, vagy hogy így zenekarilag ezt meg tudjátok beszélni. Igen, tehát, hogy nagyon, nekem a feleségem az, igen. Tehát, hogy igen, és hogy ez tök Jól választottam. Ugye, hát ezt sokáig kerestem. Tehát igen, szóval hogy tényleg hogy igen, hogy ezt, hogy mondod, hogy ez tök jó, igen, hogy jobban izgulsz, amikor megmutatod a fiúknak, mint később, hogy ebből is látszik, hogy igen, hogy kell valaki, akinek megmutatod. Tehát kell, hogy legyen az első. Én nagyon sokáig apámnak mutattam mindig a dalokat, és apám tök aranyos volt, mert az elején még így próbált javítgatni, de egy után ilyen lett, ilyen feltétel nélküli rajongó. Lockát, ez nagyon jó, hát ez óriás, az imádom. Tehát szóval nagyon, ebből is látszik, hogy jó gyerekkorom volt szerencsére. Igen, és hogy igen, tehát, hogy ez is talán egy jó tanács, hogy igen, hogy találj valakit, akinél izgulsz, hogy megmutatod, és tudod, hogy fájni fog, hogyha nem tetszik neki, de tőle el fogod fogadni. De ha találsz egy ilyen barátot, az valószínűleg azt mondja, hogy oké, a korábbiakhoz képest ez még mindig hiteles tőled, de mit tudtok azért tenni, hogy ne szoruljatok be ugyanabba a skatujába, hogy mindig ugyanazt akarjátok, ugyanazt a számot újra újra megírni? Tehát, hogy pont, hogy a jó barátnál ez nincs. Tehát, hogy pont az van, hogy együtt gondolkodtok, együtt fejlődtök. Tehát nekem az nagyon durva volt, pont a Dob meg a basszusba eljött a Platon Karatejev. Az a két csávó, tehát így ültek egymás mellett, és tehát olyan dolgokról beszél, ilyen apoptózis, vagy nem tudom mi ez, az azonnali sejthalálról kezdtek el beszélgetni, mert ugye ezt ők már így a turnébuszban általában így megbeszélik. És így mondom, hogy ezek mit csinálnak? De tényleg, és mondta, hogy hát ők ugye nem isznak, nem csinálnak semmit, a koncert előtt szoktak egy ilyen 40 percet meditálni, igen, és hogy amúgy ők így filozófiáról beszélgetnek, és hogy úgy érzik, hogy tehát nincs olyan kérdés, amiről ne ugyanaz lenne a véleményük, mert annyit beszélgettek már, hogy mindent megbeszélnek. Ők mondták, hogy ők az együttes, aki mindig a turnémenedzserüket kéri, hogy meséljenek már néhány jó sztorit, mert nekik nincs. Mert ők elmennek, elmélyülnek, csukott szem, és megy a apoptózis. És szerintem ez egy tök jó dolog ebbe az egészbe, hogy van valaki, akivel együtt tudsz fejlődni, együtt tudsz előre menni, és hogy tényleg mindent meg tudtok rágni. Szóval tök jó, és ezt nagyon nehéz megtalálni. Meg hogy szerintem mi amúgy is nagyon sok mindenről szoktunk beszélgetni, ami nem zene. És ez szerintem elég fontos. Tehát, hogy akár, nem tudom, közélet, tök hasonló podcasteket hallgatunk, szóval, hogy szerintem nyilván van egy közös érdeklődés, és hogy szerintem az, hogy abban, hogy nem mindig ugyanazt csinálj, vagy nem mindig ugyanarról írj, ahhoz egyébként az kell, hogy érdekeljenek más dolgok is a világban. A saját magad nyomorúságán kívül. És az aktuálisan mondjuk a közéletbe történő dolgokat mennyire lehet beleírni? Tehát most ugye láttuk a milliárdos gázszerelőt, de hogy ezen kívül... Ja. Ezen kívül mennyire lehet, vagy mennyire kell ebbe szégyenlősnek lenni? Ugye Amerikában azért elég komolyan nevekkel bemondják, hogyha valakivel aktuálisan ott egy ügy miatt bajuk van, Magyarországon általában inkább utalás szokott lenni. Ez nem tudom, hogy ritkán van olyan, hogy így konkrétan bele van írva valami aktuális. Szerintem bármennyire lehet, hát ez amennyire érzi az ember, hogyha kell, hogyha valaki olyan, mint a Krúbi, akkor csinálja így úgy. igaz. Pontosan. Ha meg valaki nem ilyen, akkor meg ne csinálja úgy erőltetetten. Ez szerintem ugyanaz, mint ami mindegyik kérdésnél ugyanoda megyünk vissza, hogyha ez autentikus, akkor működik, ha nem az, akkor nem működik, és leesik, és ha te nem vagy ez a típus, akkor ne közéletieskedj a dalaidba, mert nem fog jól állni. Egyébként mi személyesen, vagy esztétikailag, és ebben is ugyanazt gondoljuk az Áronnal, szeretjük, hogyha inkább az attitűd jelenik meg, és nem a konkrét politikus, konkrét eset, konkrét izé. De mondjuk például tényleg a Krúbi, ő nagyon konkrét neveket ír, meg nagyon konkrét eseményeket. Szerintem belőle meg ez jön, és de ez tök különböző iskola, tehát ez meg tökre nem baj, hogy most ez van egyébként, hogyha nyilván egy picit belegondoltak ebbe, hogy a mostani
nyilván egy ilyen 4 éves késésben vagyunk Amerikához képest, ugye, de hogy megérkeztek a repereink, nem? Tehát itt tényleg is sikerül leuralnia most már az egész szcénát, és hogy így tök jól működnek ezek a csávok, plusz Carson Coma. Tehát, igen. És hogy szerintem ez egy óriási dolog, hogy ott vannak a gyerekek is. A Carson Comában az legjobb, hogy ők pszichológushoz járnak zenekar szinten havonta egyszer, mert tudják, hogy hallod, ezt azért nem tudom feldolgozni, te se, én se. És akkor eljárnak együtt, hogy megőrizzék a barátságot. Szerintem ez egy fantasztikus dolog. Na, de visszatérve, hogy tényleg ezt kell csinálni, hogy ez a fajta zene, amit a Krúbi, Betonhoffi csinálnak, a rapbe, hogyha nem beszélsz nyíltan, nem beszélsz in your face dolgokról, akkor tehát ebbe bőven belefér ebbe a stílusba, és nagyon jól is áll neki, és így is kell csinálni. És ezek a számok, én pontosan azon gondolkodtam, hogyha majd 20 éves lesz a lányom, most 1, és akkor majd az lesz, hogy ki ez. Igen, de vettem már neki gitárt, tudom, igen. Szóval, hogyha ezeket a dolgokat anya, nem, a gyereknek vettem, csak most 12 évig én használom, igen, tehát picit ez van. Szóval az a fontos, bocsánat, mellékvágányban, hogyha majd el kell neki mondani, és kérdezi, hogy apa, és amikor ti koncerteztetek, akkor kik töltötték meg az arénát, azt fogom mondani neki, hogy Krúbi, érted? És akkor azt mondja, hogy na, és melyik a leghíresebb szám, és így, ugye? Tehát, hogy igen, és akkor majd lesz egy retro rádió, ami játsza a 2020-as évek legnagyobb slágereit, tudod, csak náluk, a sláger podcaston, vagy mit tudom én, és akkor lesz Krúbi, tehát el fog tudni játszani a Krúbi számot? Nem. Érted? Vagy érted? Tehát jó, nehéz lábjegyz vannak, de hogy nincs meg a Krúbi sláger. És ezen kapcsán kezdtem el gondolkodni, hogy tényleg ez történik, hogy ez inkább ilyen baszki, ezek ilyen performanszok, ezek ilyen csomagok, amik így jönnek. Mi meg még nagy öreg boomerként úgy gondolkodunk erről, hogy vannak a dalok, amik az örökké valóságnak szólnak, nem? Tehát, hogy én a Love Me Do-t akarom megírni, vagy jó, de mondjuk inkább az I Am The Walrus, de igen, tehát, hogy mi még úgy gondolkodunk, hogy ez más, és hogy azért jó, hogyha az attitűdöt fogalmazott bele, és nem a konkrétumot, mert akkor nagyobb eséllyel fog 30-40-50 év múlva is a magyar nemzeti összkulturális terméknek a része lenni. Ami azt jelenti, hogy egy karaoke bárban valaki részegen. Nekem még egy kérdésem lenne, és utána, hogyha valaki úgy gondolja, ha megengeditek, kinyitom még a fennmaradó percekre az időnket. És ez az egy kérdés, az arról szólna, pont ez a kezdő gondolat, amit mondtatok, ami alapján elkezdtek írni. Nem a kezdő gondolattal kapcsolatos pontosan, hanem ugye ott vannak technikák, amit segítségül hív valaki, aki nem szeretne a fehér papírral szembesülni. Például láttunk olyat, hogy betűket összevág random, ahogy kiadja, lát egy szót is, azt írja tovább, újságcikkekből szavakat kivág, véletlen rendezés elkezd írni. És hogyha ebbe bevonjuk a mostani technológiai dolgokat, mesterséges intelligencia, stb. Tehát azt mondod, hogy írj egy sort Estis Kornél stílusban, és mondjuk abból inspirálódsz, de mondjuk benne hagyod azt, az még hiteles? Meddig? Mi ennek a határmesdjéje szerintetek, amíg azt mondod, hogy az teljesen a tied, csak éltél a lehetőségeiddel? Nem hiteles szerintem, szóval, hogy csináltam már ilyet, hogy írj egy Esti Kornél, de a szöveget ezekkel a szavakkal, hogy éjszaka tetted. És nem volt olyan jó, mint a Lóci. Hát annyira nem volt jó. De hát vannak technológiai dolgok, amiket lehet használni. Én például rímszótárból szoktam inspirálódni. Hogy kell egy rím, és akkor a poet.hu-nak a rímszótár az nagyon gazdag, szóval gyakorlatilag minden potenciális szó ott van. És nagyon érdekes, nagyon jó szavakat lehet találni, és az előre is mozdíthatja a szövegírási folyamatot. Egyébként meg kinek jár a szerzői jog akkor, hogyha megírt egy részletet az AI neked, mert te inspiráltad őt arra, és az alapján írtad, vagy pedig a programozónak, aki megprogramozta az AI-t. Tehát, hogy én és Bill Gates közösen írtunk egy számot, vagy tehát én nem tudom. Én egyáltalán nem vagyok az új technológiák ellen, de szerintem az egész egy nagy szar. Tehát igen, hogy én nagyon nyitott vagyok, csak elítélem az egészet. Szóval ez tényleg egy kicsit így van, hogy még nem tudjuk, hogy ez hogy lesz, vagy mint lesz. Én még abszolút tartózkodom. Szerintem nagyobb jelentőséget tulajdonítanak ennek most, mint amekkorája van. Tehát szerintem ez nem nagyon fogja befolyásolni ezt a fajta alkotói folyamatot. Tehát az, hogy a hangszerelés, meg a nem tudom mi, ezeket valószínűleg sokkal inkább. Az, hogy egy dalszöveg megszülessen az íróasztalon, szerintem azt ez hát akkor befolyásolja, hogyha a
az alkotó ezt akarja, de szerintem ki az, aki ezt akarja? Hát ebben pont az a jó, hogy nem a gép Pont a jó csinálja, hanem részét te. vesz. Igen. De ez kicsit tényleg olyan, hogy így, ez olyan, mintha benyomnád a FIFA-t, és akkor demóra állítanád, és csak így néznéd. Hát ezt azért csinálod, hogy te nyomogatsz. De én vettem meg. Ugye, igen, én fizettem Igen, ki a szóval FIFA-t. tehát egyszerűen nem látom életszerűnek ezt. Vagy hogyha valaki így alkot, vagy így csinálja, akkor ez szerintem egyszerűen csak hülye. Hát miért csinálja ezt? Tehát, hogy ez egy... Hát jó, lehet. Igen, tehát szóval én azért is mondtam az elején, hogy szerintem itt, amiről beszélünk, az ez a boomer ilyen, jaj, alkotás, meg minden, de hogyha ilyen pop-ipari termékekről beszélünk, az egy teljesen más logika. Lehet, hogy sokkal hatékonyabb pop-ipari slágereket tud csinálni az AI, de azért szerintem mondjuk a Billie Eilish is olyan, hogy talán azért futott akkorát, mert az abban az időpillanatban egy ilyen meglepő dolog volt, hogy ez tud mainstream popzene lenni, hogy egy lány a tesója által megírt ilyen mély basszusokra, nagyon finom hangon, lihegve énekel, és hogy hát nem gondoltuk, hogy ez a popzene a Britney Spears után, akit egyébként szintén kedvelünk, vagy legalábbis én bírom a dalait. Meg tudom, hogy a Lóci is. De várjátok, igen, újat kell mutatni, és az AI meg ugye abból tanul, ami a már meglévő, és hogy szerintem ez egy reményünk lehet a gépek ellen. Igen, de az biztos igen, tehát hogy vannak azok az együttesek, akik önmaguknak a legnagyobb számú mutációs permutációját csinálják. Tehát állandóan új variáció, minden jó vírus, állandóan új variációkat állítanak elő ugyanabból a kis tésztetből. Bocsánat, csak annyit akarok ezzel mondani, hogy kiadjunk egy tök fontos részt ebből az egészből, és szerintem az, hogy a zene demokratizálódása és összerakott alapok, meg stb. Minden, de mégiscsak az a legjobb része, amikor ketten, hárman, x-en találkoznak emberek, és csinálnak valamit közösen. Tehát, hogy bocsánat, de nekem az egyik legnagyobb zenei élményem még mindig az, amikor összejöttünk a Tausz Gabival, meg a Szendrei Zsomborra, és eljátszottuk azt, hogy yeah! Közösen, úristen, de jók vagyunk! We rock so much! Érted? És szerintem ez egy tök jó rész, vagy az, amikor összeraksz egy alapot, és akkor jön valaki, és így tökre ráül a flódra, és így, basszus, én nem tudtam volna rá ilyen kurva jó szöveget, és de király, és akkor, na ez a része, ez rohadt jó. És hogyha tényleg az AI a legjobb barátod, láttunk filmeket. Azért, hogyha valaki azt gondolna, hogy nem lehet máshonnan inspirálódni, annak javaslom, hogy nézze meg a Gorillaznak a Clint Eastwood című számáról derült ki, hogy ez egy olcsó Casio-nak a beépített dala lett lejátszva hangszerekkel, és abból lett van egy sláger. Tehát ott is kérdés egyébként, hogy ki a jogdíj. Nem új keletű az AI bevonásával ez a kérdés. Nagyon kevés időnk maradt, de hogyha valakinek van kérdése, nagyon szívesen oda viszem a mikrofont. Az uraktól esetleg nem tudom, hogy bárkiben merült-e föl. Egy presszóban is át tudunk mondani. Így van. Hát, hogyha akkor most érezzétek felhatalmazva magatokat, hogyha valahol találkoztok az urakkal, akkor menjetek oda, és nyugodtan kérdezzétek az ilyen témákról. Hát akkor nagyon szépen szeretném megköszönni a beszélgetést, elsősorban a beszélgető társaimnak, Lócinak, Áronnak és Dodinak, és nektek is, hogy meghallgattatok minket. Köszönjük szépen. Köszönjük szépen.